Given the choice, whether to rule a corrupt and failing empire, or to challenge the fates for another throw, a better throw against one's destiny, what was a king to do? But does one ever truly have a choice? One can only match, move by move, the machinations of fate, and thus defy the tyrannous stars. Na végre, Kain. Jó rég játszottam Kainnel. And so I returned to the sanctuary of my enemy, the fortress of the Sarafan Brotherhood, deemed impossible for any man to penetrate. Impossible for any man. Kainnek megadunk egy szívószálat. A hang volt ez. Deep within these walls my prey awaited. Moebius, the time streamer, deceiver and eternal gamester, using living beings as his pawns. In the end, we'd rooted out an entire nest of the fiends. But we had swept that area already. Not well enough, but no matter. We purged every last one of that brood with fire, and their souls now rest. Lord Moebius will be pleased. Ja. It was time for Moebius to answer a few questions. I hoped for his sake to find him in a forthcoming mood. Na. Ja, bocsánat. Kivesszük a inceket. Hopp, ügyes. Átlósan ugrottam. Idióta! Mi a fasz csinálok? Na, a space-t engedd el az irányt. Ez fura, ahogyan most sikerült ugrani. Mász már! Játék elején szerencsétlenkedre beszarok. Nem. Ez zárva van, ez majd később lesz szükséges. Az is zárva, az picivel később. Help me! Oh, please,
time to time, it is necessary to feed. And the unusual event of a feast prepared by the Seraphan must be savored. Ez nagyon szükséges lett volna. Guillotine? Nagyon nem kell táplálkoznom, szóval... Ja, nem is lesz a szabák. Itt nincsen, ott meg nincsen semmi. Nincs itt. Jó. Igen. Az a kötél meg akadályozza, hogy felugorjak. Szórakozok velük. Na, health talisman. Ide kell jönni. És itt lesz majd folytatás. What was that? The touch of water is like acid to a vampire. I had to find another way to pass. Na, szóval igen, ezt elmondja Kain azoknak, akik esetleg nem játszottak volna az előző részekkel, mert mind a Blood Omen 1-ben, mind a Blood Omen 2-ben, illetve a Soul River 1-ben is el van magyarázva, hogy mit tesz a víz a vámpirokkal. Nincs még semmi. Ugye erre nincsen semmi, ha jól meg igen, meg mit van. Itt meg volt egy rúna. This passage undoubtedly led to the time streamer. My prey was nearly in my grasp. But the door had been sealed by a blessed barrier. As I approached, the Reaver resonated in response. Perhaps its dark sorcery could dispel these holy barriers. As I suspected, the Reaver was not yet powerful enough to shatter these barriers, but there was something to this. Na, tudtam egyébként, hogy még nem tudok átjutni, de az, hogy elmondja ezt a szöveget, muszáj volt megütni. Lerácsozzák itt az ajtót, de úgy átmegyek rajta, hogy csak nem. Azt mondja, hogy nekem még egyelőre semmi érdekes sincsen. Ezzel még nem beszél, arról még nem beszél, szóval itt... Arra még nem érdemes mennem. Na, köszönöm, hogy feljössz a lépcsőn. És jönnek a csapdák. Locked. What a love of doors these pathetic humans have. Érdekes fogalmazás volt. Sorokban van valami, így van. Egy Arcane Tom. Az csak collectible, de azért nem baj. Ha összeszedem, itt nincsen semmi más. Ez van itt.
Nézzük, hogy hol van a csapdák. Aztán nézzük. Hopp, ezt felakasztottam? Nem. Egy. Balfasz. Ez így egyszerűbb volt. This emblem was unmistakably of vampire origin and designed to enhance the Reaver's power. But this coincidence seemed too convenient. Moebius clearly meant for me to find it. Sound the alarm! Vampire! Don't let him escape! Surround him! Surrender, fiend, and we will promise you an easy death. I could promise you the same, but it would be a lie. Na. És most kezdett eltöltődni a Reaver meter. They, Victor! Hehe. Die, vampire! De még nincsen feltöltődött utca. Ha. Lassan feltöltődött. Na most fölösleges is előadom két emberre. Attack! Hogy szöszöz vághat. Na. Ez a rész ennyi volt, illetve most fölösleges visszamennem. This barrier had a curious resonating effect on the Reaver. És most már ki tudjuk ezt vinni. És ismét csapdák. Hát ez levegőből le tudott lőni. Na gyertek szépen. 1, 2, 3, 4. Van a negyedik. Csak 3 vagytok? Azok itt lettek gyújtva. Oké. Ez gyors meg volt. This door had been equipped with a singular lock, requiring an unusual key. Somehow I would find it. És így megyünk. Imádom ezeket így lelökni. Még egy picit előre, hátrébb, hogy... Na. És gyönyörűen nem éreztem a teret ott azon a részem. Csak ez volt itt. És ez is szükséges volt. Azzal nem foglalkozok. Ne várjál. Hiányzik nekem az izé. Ahhoz képest, hogy kikapcsoltam a hintet. A izét várom a... vagy nem.
Oda. Akkor lényegtelen. Ja, itt nem tart semmit se. Na, föl a falra. Tatás, itt nincsen semmi más. És itt a sorkátom. Ám én nagyon gyönyörre lehet sétálni, beszarás. Hát. Ezt akarom végig csinálni. Vagy? Iszunk egy keveset. Mindjárt meg lesz az első kombós ütés lehetősége. Ez ami itt van. Ezekkel még nem tudok mit kezdeni. Egyelőre. Meg egy árkéntom. És itt kell tovább menni. Ezeket kiütöttem. Oh yeah, gyertek! Most kaptam meg végre. Megvan ez is. Itt más sincsen, ugye? Jó. Csapda. Be. Itt lent, ha jól emlékszem, lófa sincs, oké. Inkább leugrottam, nem szórakoztam azzal, hogy végig sétáljak. És itt jön az, amit a Blood Omen 2-ben lehetett tanulni, csak itt nem kezd párt használni. És platformán. Még egy HP bár. Hát, hogy bocs, talizman. A 3-at kell összegyűjteni. Jó, cutscene. Yes, I understand. It will be done. The stage is set. You needn't linger in the shadows, Kain.
It has been a long time, hasn't it? No banter, Moebius. You know why I'm here. Yes, Raziel. You sought to introduce your own pawn into this game, and now he's been swept from the board. By your hand, I suspect. Where is he? Perhaps you should ask, when? How humiliating it must be for you to come begging at my doorstep for answers. Enough wordplay. Don't threaten me, Kain. You see, I have the upper hand. How remarkable that the great Kain should succumb to the scepter's power like any common vampire. Still so arrogant after all these years, thinking you've devised some brilliant plan. You know nothing. Jon Snow. You have read the signs, but missed their meaning. You believe you are that myth of vampire prophecy, the scion of balance, and that Raziel holds the key to fulfilling your destiny. But your messianic delusions have blinded you to Raziel's true nature. You have no idea what you've unleashed. There was a time when you might have heeded wise counsel when it was offered. Now, your vanity has made you witless. You will have to learn the truth for yourself. You'll be needing this. Ilyen kedves, visszaadja a kardomat. Your strength will return after I have departed. But by then, you will have more urgent concerns than pursuing me. Perhaps, when we next meet, you will have learned a little humility. Biztos, hogy nem. These strange creatures seem to manifest from the very shadows. Nem tudom, miért TK-t nyomtam. Moebius's attempt at stopping me was not one of his better efforts. When I found him, it would be my turn to offer a few surprises.